Hát vagabond, mi mond? Pisti, azért meg ne volt. Bázd meg, kitörje a bokámat. Beverte a fejét! A kobakos. Zihaj! Zihaj, Perimeno. Már kezd el komolytalanodni, ez a probléma. Ki komolytalanodik? Talán gyere itt. Aludjál! Nézd a hupak tanács! Nem mész be! Nem mész be! Engedj ide! Na, szegfőembe szemetünk. Igen, majd megfogyjuk. Fogyjál! Menj odébb! Faszom, ki van? Zeid! Kell ez a kupálkolás? Szipákolás. Kell ez a kupálkolás? De mi nekünk tartozásunk van abba a baráti körbe. Meghívtak minket. Ennek a cipánkos átszönnek a Lacinak be van cipőbe az ágyba. Én nem tudom, hogy Na Laci, rendezd le! Beleküldjük a szügyembe. Szügy! Befordult a konyhába, anyám. Istenem! Nézd oda! Megint kezdi előre az a bászfaszát. Leszarom, hogy milyen fülben való lett egy kis paszt. Jössz? Mi? Hova? Inni. Mi? Mi van? Mondjuk ezt. Nézd oda, pont szüke, mit csinál? Mi van, nem mész? Kájéfő. Ugorjál, nyugodtan mondom kájéfő. Gyere ide! Takarod le az ágyamba, mert beléd bököm egy ki. Gyere te köcsög! Igen. Gyere! Úgy fájba vágok ezzel a borral, geci. Merj ide jönni! Nem fogod. Nem mersz ide jönni! Nem bártam. Srácok, nyugodj! Gyere! Takarodjál el. Nyugodom! Attila, nyugodom! Gyere ide! Bodo, nyugodom! Én nyugodt vagyok. Nyugodtan leterrorizál. Menjünk a helyi kocsmába, mert... Na menj, kitagadnak téged! Honnád? Mert te ki vagy te itt, bazd meg, hogy engem kitagadnak téged, majd nem. Gyere ide! Beilleszkedtünk a szlovák kultúrába. Bodo! Ne érd meg azt a dangó Már mi van? pisztát,